Kegyelmes Istenünk, köszönjük, hogy hozzád futhatunk. Köszönjük, hogy Te egy menedék vagy. Köszönjük, hogy Te egy szilárd pont vagy, akkor is, amikor minden más szilárd pont talán képlékenynek tűnik. A Te kezed megtart akkor is, amikor minden más, amire támaszkodnánk, az összeomlik. Köszönjük, hogy Te ott vagy, és rád támaszkodhatunk. Megvalljuk neked, hogy néha máshol kerestünk támaszt. Néha más felé irányítottuk a bizalmunkat, azt a bizalmat, ami feltétlenül a tied kellene, hogy legyen. És amikor akár az elmúlt napokban, vagy az elmúlt hetek eseményei között a békességet kerestük, akkor talán nem is találtunk egyből oda hozzád. Kérünk most viszont, hogy ezen az alkalmon is vezérelj minket vissza magadhoz. Ragyogtasd föl az, hogy igenis szabadítás a Te neved. Hadd térhessünk vissza hozzád, hadd térhessünk meg hozzád. Kérünk, hogy ezen az alkalmon ragyogtasd fel a Te reménységedet, hangozzon az örömhír, légy itt a szent lelkeddel. Ámen. És akkor most pedig dicsőítsük együtt Istent. És olyan énekeket választottunk, amikbe szeretnénk behívni titeket, és szeretnénk, hogy énekeljetek velünk, és ezeknek a dallamvilága és a szövegei is tudják bennünk erősíteni most ezt az üzenetet, hogy házasságvasárnap van, az Istennel való kapcsolatunk is nagyon fontos, a gyógyulásunk, a jövőnk, úgyhogy ezeket találjátok most meg majd az énekekben, a dallamokban. Gyorsabb szélsebes galambnál, őszintébb a reggeleknél. Bölcsebb vagy a bronzhegyeknél, szelídebb a nyári esnél, erősebb a kősziklánál, otthonabb az édes tejnél. Messzebb vagy a csillagoknál, közelebb a porosoknál, szíved szent a szerelemnél, arcod nyíltabb a májusnál. Resztetnénk, ha nem szeretnénk, nagy kegyelmet titkos szentély. Tiszta vángyal felruháztál, új életre fölemeltél. Magasztalunk égi fénynél, áldunk Urunk, mert szenvedtél. Hirdetünk, mert feltámadtál, irgalmasan megmentél.
csillag van az égen, annyi áldást adtál nékem, Istenem. Köszönöm a jóságodat, hogy a szívem virágozhat én néked. Köszönöm, hogy jól ébredtem, lesz ruhám és lesz mit ennem időben. Köszönöm, hogy velem voltál, kínok között vigasztaltál meg engem. Csillag van az égen, annyi áldást adtál nékem, Istenem. Köszönöm a jóságodat, hogy a szívem virágozhat én nékem. Köszönöm, hogy jól ébredtem, lesz ruhám és lesz mit ennem időben. Köszönöm, hogy velem voltál, kínok között vigasztaltál meg engem. Ágy fűszál van a réten, annyi szépet adtál nékem, Istenem. Úgy érik meg igéd bennem, mint a kolász a tavaszi napfényben. Te adsz fényt és zápor esőt, juhaidnak bőven termő legelőt. Nem takarnak, nem is vetnek, hiány többé nem szenvednek te benned. Olyan színes lett az életem, amióta én megtértem, Istenem. Amilyen a bóza mező pipacs virág, mikor kijött teljében. Te festetted meg az eget, tarka-barka vadvirágos mezőket. Úgy fesse át Jézus vére, bűnt a sötét, tiszta fehérre. Mi a szívem békessége, mint a tengernek végtelen kéksége. Szélvész felől zavarhatja, de az alját soha fel nem kavarja. Mert sziklára építettem, biztos alapra vetettem Istenbe. Jöhet szélvíz, jeges eső, házamra pusztulás többé már nem jön. Mert sziklára építettem, biztos alapra vetettem Istenbe. Jöhet szélvíz, jeges eső, házamra pusztulás többé már nem jön. És ebbe a dalba
pedig szeretnénk behívni a kapcsolataitokat és az életeteket, hogy így a zene tükrében is meglássátok a saját, találkozhassatok az érzéseitekkel és Istennel. Minden harcban téged nézlek, téged nézlek. A sötétben veled lépek, veled lépek. A vadviharban bízom benned, bízom benned. Te el nem engedsz, megígérted, megígérted. Rohanok hozzád, Szent Lélek, áradj rám, vágyom rád, csak rád. Úgy kérlek, járj most át. Te tanítasz, hogy hitben éljek, hitben éljek. Te bátorítasz, hát mitől féljek, mitől féljek. A te beszéded örök élet, örök élet. Vedd a szívem, hogy érted égjen, csak érted égjen. Rohanok hozzád, Szent Lélek, áradj rám, vágyom rád, csak rád. Úgy kérlek, járj most át. Rohanok hozzád, Szent Lélek, áradj rám, vágyom rád, csak rád. Úgy kérlek, járj most át. Nincs köztünk távolság, Atyám, csak téged látlak már. Uram, erődet árasd rám. Szent lelked járjon át, Atyám, teljesen formáját, hogy rajtam dicsőséget lássál. Nincs köztünk távolság, Atyám, csak téged látlak már. Uram, erődet árasd rám. Szent lelked járjon át, Atyám, teljesen formáját,
érted égjen. A te beszéded örök élet, örök élet. Menn a szívem, hogy érted égjen, csak érted égjen. Kedves testvérek, az ige szakaszt, amely alapján szeretnék köztetek a Szentlélek segítségével bizonyságot tenni, és Isten hozzánk szóló üzenetét most hirdetni, az ószövetségi perikóparend jelöli ki a számunkra, Máté evangéliumában, a 4. fejezetben, az 1-től a 11. versig terjedő szakaszban. Akkor elvitte Jézust a lélek a pusztába, hogy megkísértse az ördög. Miután 40 nap és 40 éjjel böjtölt, végül megéhezett. Ekkor odament hozzá a kísértő, és ezt mondta: ha Isten fia vagy, mondd, hogy ezek a kövek változzanak kenyérré. Ő így válaszolt: meg van írva, nem csak kenyérrel él az ember, hanem minden igével, amely Isten szájából származik. Ezután magával vitte őt az ördög a Szentvárosba. A templom párkányára állította, és így szólt hozzá: ha Isten fia vagy, vesd le magadat, mert meg van írva, angyalainak parancsot ad, és kézenfogva vezetnek téged, hogy meg ne üsd lábadat a kőben. Jézus ezt mondta neki: viszont meg van írva, ne kísérsd az Urat, a te Istenedet. Majd magával vitte az ördög egy igen magas hegyre, megmutatta neki a világ minden országát, és azok dicsőségét, és ezt mondta neki: mindezt neked adom, ha leborulva imádsz engem. Ekkor így szólt hozzá Jézus: távozz tőlem, sátán, mert meg van írva, az Urat, a te Istenedet imád, és csak neki szolgálj. Ekkor elhagyta őt az ördög, és íme angyalok mentek oda, és szolgáltak neki. Amen. Kedves testvérek, ahogy a hirdetésekben is mondtam, ez a mai vasárnap nagyböjt első vasárnapja, illetve egyszerre a házasság hetének is a záró alkalma, záró napja, és ezekben a napokban talál meg minket ez a történet, Jézus megkísértésének története Máté evangéliuma szerint. Miről is szól vajon ez a történet? Mi lehet számunkra az üzenete egy ilyen 2000 éves történetnek, bibliai leírásnak? Ha megpróbáljuk elképzelni, megpróbáljuk magunk elé, mint egy filmszerűen képzelni, akkor egészen könnyű helyzetünk van, mert elég plastikusan van bemutatva, helyszínei, a képei jól elképzelhetőek, a párbeszéd gyorsan pörög. Olyan kicsit, mintha egy nagy mérkőzésnek lennénk a tanúi. Jézus küzd a kísértővel. Az utóbbi ide-oda rángatja Jézust, az viszont mindig megfelel neki egészen a győztes mondatig, ami egy jobb egyenessel fölér: távozz tőlem, sátán. Jézus győz, a sátán veszít, mi megnyugszunk, mint amikor Kalambó letartóztatja a tettest az epizód végén. A főhős nyert, az nyert, akinek mi szurkoltunk. Ahogy igyekszünk magunkhoz közelebb engedni ezt az evangéliumi történetet, egyre több meghökkentő részletre figyelhetünk fel.
felkavaró, legalábbis számomra felkavaró, hogy a kísértő itt ilyen személyes módon jelenik meg, és szól. Felkavaró az, hogy a kísértő bibliai igeszakaszt is használ a kísértéshez. Mint hogyha a rossz értelmezés, a bibliai igeszakaszok rossz értelmezése is kísértésbe vihetne, és vihetné Jézust. Jézus viszont maga is bibliai igékkel és azoknak a helyes értelmezésével válaszol. Számunkra talán az lehet a meghökkentő, hogy nem annál van az igazság, aki a bibliai igéket felsoroltatja. Annál van az igazság, aki jól is értelmezi azokat. Van egy bizonyos megközelítés, amely szerint az egyház története, a keresztény egyház története egyenlő a Szentírás értelmezésének történetével. Azaz, a keresztény egyház a történelme során mindig értelmezte a Szentírást, megfogalmazott azok alapján tanokat, tanításokat, és hol ezt a tanítást tartotta hangsúlyosabbnak, hol pedig más tanítást. És az, hogy éppen hogyan értelmezték a Szentírást, az lehetővé tehetett egyházszakadásokat, keresztes háborúkat, inkvizíciót, de lehetővé tehetett hitvallásokat és olyan jó döntéseket, amelyeket szívesen foglalunk mi is az egyházi hagyományunkba. Egy másik meghökkentő dolog lehet az, hogy Jézus a küldetésének a legelején, a történetének a legelején, közvetlenül a megkeresztelése után meg van kísértve az ördög által. Ha egy hősi történetként néznénk ezt az evangéliumi történetet, akkor az olyan lenne, mint hogyha tényleg a nagy próba az rögtön az elején lenne a történetnek. Nincsenek sikerek, amelyek megalapozhatnák a hősnek a magabiztosságát. Rögtön az út elején döntenie kell, hogy milyen utat választ. Jézus pedig a döntéseivel megmutatja azt, hogy teljesen aláveti magát az Atya akaratának. Nem használja öncélúan a messiási hatalmát, ami neki adatott, hanem kitart a küldetése mellett, amely egy olyan küldetés, egy olyan út, amely vállalja a szenvedéseket. Vállalja a szenvedést, a halált, és aztán a feltámadást. A keresztelés során, Jézus megkeresztelése során, ami pontosan Máté evangéliumában a felolvasott történet előtt van, az Atya megmutatja azt, hogy elkötelezett a Fiú mellett, és ebben a történetben pedig megmutatja a Fiú azt, hogy teljesen elkötelezett az Atya mellett. A kezdeti próba, persze, hogy ismerjük az evangélium történetét, nem az utolsó, hanem még megpróbáltatások sorozata fog következni. Ezekkel a meghökkentő tényezőkkel együtt hogyan kapcsolódik akkor ez a történet a mi életünkhöz? Igyekszünk a Szentírást úgy olvasni, mint Istennek a hozzánk aktuálisan szóló üzenetét. Azt hisszük, hogy akárhány ezer év is választ el annak az írott történetnek a leírásától, valahogy életre tud kelni ez a történet, és hozzánk a jelen pillanatban is van üzenete. Ha kicsit szenzációhajászabb lennék annál, mint amilyen vagyok, azt mondanám, hogy a kapcsolatot a számok rejtik most a számunkra. Jézus 40 napos pusztai böjtje és a megkísértése nagyon szépen párhuzamba állítható egy másik bibliai történettel, amely szintén a pusztában zajlott. Kísértések történtek, bár nem 40 napig, hanem 40 évig tartott. Ez az a kulcs, ami megengedi az értelmezést, ez az
analógia vagy párhuzam a pusztai vándorlással. Jézus közösséget vállal ebben is Isten népével, azzal a néppel, akit Mózes vezetésével Isten kihozott Egyiptomból. És ebben a történetben is, minthogyha egy kis pusztai vándorlást látnánk. Megismétlődik az éhség. A gondviselésbe vetett hitnek a megpróbálása. Megismétlődik az isteni védelembe vetett hitnek a megpróbálása. És megismétlődik az a kísértés, hogy az Úr helyett más valaki ígér az imádat és a feltétlen tiszteletért cserébe hatalmat. Ez az analógia, ez a párhuzam, tehát az időben visszafelé megáll. Megvan a párhuzam a kísértés történet és a pusztai vándorlás története között. Azonban Isten népe nem csak az az egykori nép, aki a Vörös-tengeren olyan csodálatosan átjött, hanem ebbe a népbe Krisztusnak hála mi is beletartozhatunk. Így ez a közösségvállalás ránk is kiterjed. A mi történetünkkel is analóg, a mi történetünkkel is párhuzamba állítható Jézus megkísértésének a története. És Jézus ebben velünk vállal közösséget. Nagyböjt első vasárnapján kerül elénk ez az ige szakasz, amely a böjti időszak, a húsvétra való felkészülésben segít minket, és ebben az időszakban is tanít minket Isten. Jézus demonstrálja, hogy az Atyához tartozik, és ezzel elénk is egy példát ad. És a böjt időszaka most 2024-ben is, ez a 2024-es böjt is szólhat arról, hogy ezt a példát egyre inkább tudjuk a saját életünkben is megvalósítani. Vagy legalábbis ez a példa igazán közel jöjjön hozzánk. Isten tanít minket ebben a böjtben először is arról, hogy a kísértéseknek hogyan tudunk ellenállni. Persze a kísértésről és a kísértéseknek való ellenállásról mindannyiunknak más-más gondolata, más-más tapasztalata lehet. Egy versrészlet jut eszembe Kis Judit Ágnes költőtől. A nagy kísértés mindig elkerült. A kicsiknek nem tudtam ellenállni. Hogy az vagyok, ki lettem, az csak mázli, hoztam a formám a középszerűt. Ez is egy hozzáállás, ez is egy megélés, ez is egy út a kísértésekkel. Lehet, hogy minket arról ismernek, hogy acélosan ellen tudunk állni, de az is lehet, hogyha kísértésekre gondolunk, akkor leginkább csak a folyamatos kudarcok keserűségét érezzük. Ennek a szakasznak az üzenete mélyebb annál, mint sem, hogy Isten arra hív, hogy legyél egy hajlíthatatlan akaratú aszkéta, aki teljesen érintetlenül hagy a külvilág. Úgy gondolom, hogy ebben a szakaszban Isten arra hív és arra tanít, hogy átgondold, hogy melyik tetted és melyik döntésed való Isten szerint. Melyik az, ami az Atya szerint való. Arra hív, hogy gondold át a te személyes küldetésed. Kérd el tőle a te személyes küldetésedet, hogy megtaláld az ő akaratát. A döntéseink azok ritkán feketék és fehérek, ritkán mutatják meg úgy magukat, hogy ez az Isten szerinti út, és ez pedig az Istennel szembe menő út. Nem is mindig csak etikai dilemmákkal találkozunk. Sőt, hogyha megnézzük azt, hogy mivel kísértette az ördög Jézust, akkor még inkább homályosabb a kép. Elgondolkozhatunk, hogy olyan nagy baj lett volna, hogyha Jézus az isteni hatalmát felhasználva azokat a köveket tényleg kenyérré változtatja.
és enyhíti az éhségét. Kinek ártott volna? Vagy olyan nagy baj lett volna, hogyha tényleg igénybe veszi azt a megígért segítséget, amelyet a 91. Zsoltárban olvashatunk, és amelyet a kísértő maga is idéz, hogy tényleg leveti magát a templomnak a párkányáról, és akkor ott az angyalok elkapják. Ha hatalma volt rá, akkor miért lett volna ez baj? Annyira ördögtől való lett volna ez. És önmagukban nem. Csak azt látjuk, hogyha ezeket Jézus megtette volna, akkor eltért volna az Atya akaratától, attól a küldetéstől, amit az Atya adott neki. És a kísértéseink is sokszor ilyenek. Ártatlan dolgoknak tűnnek. Megtehetnéd, nem fog összedőlni a világ. De Isten valami másra hív. Arra hív, hogy a küldetésedet találd meg, és az Atyától, az Atya akaratának megfelelő életet és küldetést éld meg, keresd az ő akaratát. Másodszor is Isten arra tanít minket ezzel a történettel, ebben a böjtben, hogy a kapcsolatainkat tisztítsuk meg. Jézus sem tudott volna ellenállni, és nem tudta volna elkérni a küldetését, nemhogy vállalni, hogyha nem lett volna az Atyával egy közvetlen, tiszta kapcsolata. A Szent Háromság titka is arra mutat rá, hogy a Szent Háromság titka is csak körüljárja azt a titokzatos kapcsolatot, amely az Atya Isten és a Fiú Isten között lehetett és van. Hogyha ebben valami zavar lett volna, Jézus nem tudott volna ellenállni. Az ószövetségi népnek a története is arra mutat, arra tanít minket, hogy mindig akkor tért le Isten népe a jó útról, amikor elveszítette a fókuszt, amikor nem Istenre figyelt, amikor sérült ez a kapcsolat. Ez a böjti időszak arra hív, hogy vegyük föl azt a szálat, amely talán már régóta leejtődött. A Bibliánkról azt a finom por réteget azt így simítsuk le. Erősítsük meg a kapcsolatot Istenünkkel. Ezt a régiek klasszikus hagyomány szerint a böjttel próbálták megélni és gyakorolni. Azzal, hogy bizonyos ételektől tartózkodtak. És akkor akár az étkezés ideje alatt, ami most így felszabadult, lehetett imádkozni. De szabadok vagyunk arra, hogy megtaláljuk, hogy mi az a dolog, ami a leginkább zavarja az Istennel való kapcsolatunkat. Mi az, amit végül is kihúzhatunk a naptárunkból azért, hogy az Istennel való kapcsolatunk megerősítését tegyük be inkább oda a helyére. Jézus viszont arra is tanít minket, hogy az Istennel való kapcsolatunk az nem független az embertársainkkal való kapcsolatainktól. Nem lehet jóban Istennel az, aki haragszik az embertársára, az, akinek van valamilyen elszámolni valója. Itt tanít Jézus, hogy csak akkor menj föl a templomba, ha már megegyeztél a haragosoddal, és akkor áldozz. Így a böjt az Istennel való kapcsolatunk megerősítése mellett az embertársainkkal, vagy a legközelebbi társainkkal, házastársunkkal, családtagjainkkal, barátainkkal, ellenségeinkkel, és a környezetünkben élőkkel való megbékélésre és a kapcsolataink rendezésére hív. Istentől megkaptuk erre a mintát és a küldetést is. Arra kaptuk a küldetést, hogy szeressük egymást,
szeressük fele barátainkat, mert ezáltal lesz nyilvánvaló rajtunk az, hogy Krisztushoz tartozunk. Harmadszor Isten arra hív, hogy ez a böjt, ez a 2024-es böjt legyen a Krisztussal való találkozásnak, a konkrét, személyes találkozásnak a megtapasztalása. Hogyan találkozhatnánk mi vele, hiszen az az új szövetségi időszak, vagy amiről az evangéliumok tudósítanak, az már a régmúlt. És az égő csipkebokrok sem annyira gyakoriak mostanában. Hogyan lehet egyáltalán találkozni Istennel, aki meghalt és feltámadt? Egyáltalán mi a feltámadás? Egy tanáromtól hallottam, hogy feltámadásról talán lehet, hogy érdemes vitatkozni, de a feltámadottal csak találkozni lehet. Találkozni érdemes. És erre a találkozásra remek alkalom az imádság, a Szentírásnak az imádságos olvasása. De ezek önmagukban egyszerű életmód tanácsokká silányulnának, hogyha nem éreznénk rá az igazi ízére, hogy milyen az, amikor Isten közvetlenül hozzánk szól. Ebben a böjtben kereshetjük aktívan Istent, de Isten is aktívan keres minket. Ennek a megkísértés történetnek a helyszíne is a pusztaság volt. Az a pusztaság, ahol az égő csipkebokor is volt. Az a pusztaság, ahol vándorolt a nép. Ezek ugyanúgy pusztaságok voltak, és itt lehetett találkozni Istennel. Azon a helyen, ami a leginkább elhagyatott, ami a leginkább istentelennek tűnik. És mi magunk is megtaláljuk ezeket a pusztaságokat a saját életünkben. Nem feltétlenül helyekre gondolok, lehet, hogy időszakok, amelyekben szinte lehetetlen azt feltételeznünk, hogy van Isten, hogy létezik Isten, és hogyha van, akkor van gondja ránk. És pontosan ezekben a nagyon elhagyatott, istentelen helyeken jelenik meg leginkább Isten jelenléte. A legkiemeltebb ilyen pusztaság az a Golgotai kereszt, ahol a legnagyobb botrány történt, ahol tényleg maga Isten is elhagyatottságot élt meg, és a legnagyobb istentelenség történt. És mégis a kereszt vált Isten megváltásának jelképévé. Az elhagyatottság a legnagyobb, a legmélyebb mélypont helye vált a mi megváltásunknak és szabadításunknak a jelképévé. Így hát ezekben a mélypontokban is találkozhatunk Istennel. De ő nem csak a nyomorúságok istene, hanem az örömnek és az ünnepi pillanatoknak is az Istene. Használjuk ki ezt a böjti időszakot arra, hogy felkészülhessünk, és egyre inkább meglássuk, hogy hol adhatunk hálát, hol örülhetünk Isten munkájának, és hogyan találkozhatunk Istennel a húsvétra való készülődésben. Tudva azt, hogy ő az, aki megszabadított minket, és aki által nekünk is örök életünk lehet. Amen. Kegyelmes Istenünk, Úr Jézus Krisztusunk, talán a böjti időszak zavarba hoz minket, hiszen már így is olyan üres az életünk. Mi az, amit még el kéne hagyni belőle? Kérünk, hogy gazdagíts meg akkor. Gazdagíts meg úgy, ahogyan csak Te tudsz meggazdagítani minket. Legyen ez a
bőti alkalom a veled való találkozásnak az időszaka. Hadd élhessük meg a szeretetet feléd, és arra kérünk, hogy add jelét annak, hogy te is szeretsz minket, hadd erősödhessünk meg. Olyan módokon, olyan csatornákon is mutasd meg ezt a szeretetet, ahol eddig nem is számítottunk rá. Hadd tapasztalhassuk meg, hadd legyünk nyitottak rá. És hadd csatornázódhasson be ez a megtapasztalt szeretet a kapcsolatainkba, amik így általad gyógyulhatnak és helyreállítódhatnak. Kérünk, hogy légy velünk, amikor a békességet keressük, és a bölcsességet keressük a zilált és zűrzavaros mindennapokban. Kérünk, hogy ha csendre van szükségünk, akkor adj csendet, hogyha hangra van szükségünk, akkor adj nekünk hangot, tiszta hangot. Légy velünk. És tudjuk, hogy hozzád hozhatjuk az összes nehézségünket, mert te pásztorunk vagy, és vigyázol ránk. És eléd hozhatjuk a betegségünket, a bajainkat, a veszteségeinket, a gyászunkat, mert te vagy az, aki minden űrt be tudsz tölteni, te vagy az, aki mindent helyre tudsz állítani. A te fiad nevéért kérünk, hallgass meg minket. Amen. Most pedig mondjuk el együtt az Úrtól tanult imádságot. Mi atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a te neved. Jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod, amint a mennyben, úgy itt a földön is. Ami mindennapi kenyerünket add meg nékünk ma, és bocsásd meg a mi vétkeinket, miképpen mi is megbocsátunk az ellenünk vétkezőknek. És ne vigy minket kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól, mert tiéd az ország, a hatalom és a dicsőség mindörökké. Amen. Kedves testvérek, az Isten tiszteletünket folytassuk énekkel, Isten dicsőítésével, és az ének után, ahogy az Isten tisztelet elején is hirdettem, várunk mindenkit, aki szeretne áldást kapni és imádkozni a kapcsolataiért, házasságáért, párkapcsolatáért, akár a jelenben, akár a múltban, akár a jövő reménységeihez tartozzon ez. Jöjjünk bátran és dicsérjük együtt Istent. Átvezetsz a tengeren, hatalmas Úr, kilépsz a hegyeken, kinek hatalma végtelen. Te megláttál, s kimondtad a nevem, ki port és tengert alkottál, ki szólsz és újra él ez a világ, ki adtál fényt és éjszakát. Kezem fogod, s mindig vigyázol rám, támaszom, erőm vagy én, Uram. Életem, jövőm kezedben van, csak benned bízik lelkem, tarts meg engem, hűséges Istenem.
világon. Te jól tudod a holnapom. Már nem félek, mert hozzád tartozom. Támaszom, erőm vagy én, Uram. Életem, jövőm kezedben van. Csak benned bízom.
Most pedig az esti istentiszteleten való szokásunknak megfelelően fennállva a képernyőkön követhetjük a szöveget, mondjuk el egymásnak, adjuk át egymásnak az ároni áldást. Áldjon meg téged az Úr, és őrizzen meg téged. Ragyogtassa rád arcát az Úr, és könyörüljön rajtad. Fordítsa feléd arcát az Úr, és adjon neked békességet. Amen. További szép és áldott vasárnap estét kívánok, és hogyha egy mód van rá, akkor a szeretett vendégségnél találkozzunk. Áldás békesség!